Sziasztok, a nevem Karolina, üdvözöllek a csatornámon. Ma Ruth Wilson eltűnéséről fogok nektek beszélni. Ruth abban a hitben nőtt fel, hogy vér szerinti édesanyja Nesta baleset következtében hunyt el, mikor a lány 4 éves volt. 1995-re az akkor 16 éves tinédzser elkezdett gyanakodni, hogy az apja és mostohánya által bemutatott történet nem a teljes igazság volt. Ekkor saját nyomozásba kezdett, és hamar világos lett, hogy minden, amit eddig tudott anyja haláláról, hazugság volt. Ruth ekkor egy döntést hozott sorsával kapcsolatban, hogy mi ez a döntés, nem tudjuk. Csak annyit tudunk, hogy egy novemberi napon elhagyta otthonát, és soha többé nem tért vissza, soha többé nem látták. Elszökött otthonról gyilkosság vagy öngyilkosság áldozata lett-e a brit tinédzser? Ez az ő története, vagy legalábbis a történetének azon része, melyet az utolsó ismert cselekedetei rajzolnak ki. Mint mindig források a leírásban, kevés információ van a mai esetről, évente egyszer, de van, amikor 3-4 évente egyszer jelenik meg egy cikk az egészről. Az eltűnés akkor került megint köztudatba, mikor Martin Bright újságíró egy Liam nevezetű nyugdíjas rendőrrel együtt elkészítették ezt a dokumentumfilmet. YouTube-on van, és szerencsére szép nézettséggel rendelkezik, ha beszéltek angolul, mindenképp nézzétek meg. Ruth Wilson 1979. január 31-én született, és apjával, mostoha anyjával és lánytestvérével élt a Surreyben lévő Betchworth nevű faluban, Angliában. Betchworth, Dorking és Reigate között helyezkedik el, és lakossága alig éri el az 1000 főt. Itt egy videó, ami bemutatja, hogy hogyan néz ki Betchworth ma. Nem tettem be klippeket ide, de a leírásban ott a link, nyugodtan nézzétek meg, csak hogy kapjatok egy olyan érzést, hogy hogyan néz ki ma ez a falu, vagy hogyan nézhetett ki akkor. Ruth apja és mostohaanyja is tanárok voltak, bár egy adott pillanatban a mostohaanyja egy helyi általános iskola igazgatói helyettes pozícióját pályázta meg. Ruth apja és vér szerinti anyja Nesta 1976-ban házasodtak össze, a párnak lett 2 gyermeke, majd Nesta tragikus körülmények között elhunyt. Évekkel később az apa megismert egy új nőt, és ő lett az, aki felnevelte a lányokat. Térjünk át 1995-re, ha nem ismerted volna 16 éves Ruthot, akkor első látásra azt mondtad volna róla, hogy csendes és visszafogott volt. Nyilván, mint minden tinédzser, ő is akkor virágzott ki, mikor a barátaival volt. Kicsi, de szoros baráti köre volt, akikkel nem tartozott a népszerű gyermekek közé. Suliban épp az A-Levels nevű vizsgára készült, ez biológiából és kémiából készült letenni, olyasmi, mint az érettségi 16 és 18 év között teszed le, hogy lehetőséged legyen a továbbtanulásra. Ruth imád olvasni, zenét hallgatni és biciklizni is. Zongorázik és elektromos gitárt tanult eltűnése előtt. Hétvégente egy zeneüzletben dolgozott, és gyakran vállalt babysitter munkát is. Templomba is járt, a kórus tagja volt itt. 1995-re valami megváltozott Ruthban. Nagyon boldogtalannak tűnt, és egy ismerőse úgy írta le, hogy problémás tinédzser lett. Az általában jeles tanuló most nem teljesített jól iskolában, gyakran lógott, és volt, hogy napokig haza sem ment. 1 hónappal eltűnése előtt elszökött otthonról, és egy ismerősénél volt. Mindenkinek azt mondta, hogy nem szeret és nem akar otthon lenni, sajnos senkinek nem mondta meg, hogy miért. Az igazság az, hogy nem tudhatjuk, mi történt otthon, és miért nem akart ott lenni. Egy lehetséges forrása a lány zaklatottságának az volt, hogy egy nagy családi titok a felszínre került ebben az időben. Egész életében Ruth azt hitte, hogy vér szerinti édesanyja Nesta egy baleset következtében halt meg, leesett egy lépcsőn és eltörte a nyakát. Október környékén elkezdett gyanakodni, hogy valami másról van szó, és mivel senki sem akarta bevallani neki az igazat, saját nyomozásba kezdett, elment Londonba és kikérte anyja halotti bizonyítványát. Ebből tudta meg, hogy Nesta nem baleset áldozata lett, hanem öngyilkos lett. Ez akkor történt, mikor Ruth 4 éves, lánytestvére pedig pár hónapos volt, szóval a felnőttek a családban tudtak csak az egészről, és ők voltak azok, akik eltitkolták az igazságot. Egyik gyermekkori barátnője, Catherine beszél ebben a dokumentumfilmben, és elmondja, hogy mikor novemberben a lány el kellett költözön Betchworthből, Ruth kérte, hogy ha neki jó az új helyen, akkor fogadja majd be őt is. Catherine anyukája emlékszik, hogy ugyancsak november első felében Ruth ott aludt egyszer náluk, és másnap könyörgött, hogy ne kelljen hazamennie. Az anya akkor nem engedte meg, hogy a lány maradjon, de rosszul érezte magát, mert az sírt. Sem Catherine, sem anyukája nem tudják pontosan, hogy miért nem akart hazamenni. November 25-e, szombat. Azon a szombaton Ruth bement dolgozni, egy dorkingi zeneüzletben volt ilyen diákmunkás, aztán elment találkozni 2 ismerősével, Neillel és Williammel. William Ruth ex-partnere, és bár szakítottak,
még barátok maradtak, jóba voltak. Egyes források szerint, mikor Ruth fizetett az indiai kajáért, amit együtt ettek, akkor azt mondta, hogy azért fizet ezért, hogy így emlékezzenek majd rá. November 26, vasárnap, reggel templomba ment, itt tagja volt a harang kórusnak, aztán egy ifjúsági klubba ment Dorkingba, majd megint Williammel találkozott, immár a fiú házához mentek. Itt William édesanyja megkérte, hogy válogasson a nő már nem használt vagy kinőtt ruhái közül, a lány megtette és hazavitte a ruhákat, melyet majd lánytestvérével próbált otthon. A család szerint nagyon jókedvű és nyugodt volt aznap lányok. November 27-e hétfő. Nagyon rossz volt az időjárás aznap, nedves, szürke és hideg. Ruth felvett egy hosszú ujjú piros pulóvert, fekete básonynadrágot, fekete bokacsizmát. Vállára veszi a kicsi kék sporttáskáját, melyben a sztereója és a szalagjai voltak. Nem volt rajta kabát. Mellékesen megjegyezném, hogy Ruth 157 cm magas volt, válig érő sötét haja volt, és szemüveget viselt ekkor. Reggel szülei korábban mentek dolgozni, mint általában, és siettek. Apja emlékszik, hogy kicsit rá is fölmett lányára, mielőtt elhagyta volna a házat, és ezt mai napig bánja. Ruth ezután iskolába kellett menjen, mint általában, lánytestvérével együtt indult meg a busz megállóhoz. Utolsó pillanatban azt mondta neki, hogy nincs egész nap órája, és csak később kell bemenjen. A testvére csodálkozott, hogy ezt így csak utolsó pillanatban mondja el, de ez volt, hagyta, hogy elmenjen. Csupán egy forrásban olvastam ezt, szóval nem vagyok benne biztos, hogy mennyire pontos, de miután ott hagyta a lány testvérét a busz megállónál, valamikor találkozik Williammel, aki autójával volt, és a fiú felajánlotta, hogy elviszi oda, ahova kell, de a lány visszautasította. Taxit hívott inkább, és a Dorkingi könyvtárba ment. Ezután elment a Thistles Floris nevű virágárushoz, és rendelt egy csokor virágot mostoha anyjának. Megkérte az ott dolgozókat, hogy szállítsák ki a virágot, de csak szerdán reggel. A Dorkingi vasútállomáshoz érve újabb taxit hívott, majd a Box Hillhez ment, a Hill dombokat jelent, felteszek néhány képet erről a képernyőre. Ide 16 óra 15 és 16 óra 30 perc között ért, és megkérte a sofort, hogy egy földes útnál tegye ki. Ez nem messze volt egy kocsmától, a kocsma neve Hand in Hand. Ezt a két képet találtam, ahogy kinézhetett akkoriban. Nem vagyok benne teljesen biztos, hogy helyes képet teszek fel, de reménykedek, ha valaki tudja biztosan, hogy hogyan nézett ki, mondjátok el nekem, és kicserélem. Ekkorra már sötétedni kezdett. A taxis várt egy kicsit, de úgy tűnt, hogy Ruth megvárta, míg az elmegy, hogy irányt válasszon. Ez volt az utolsó, mikor biztosan látták. Mikor nem ért haza aznap éjjel, szülei aggódni kezdtek, és felhívták a rendőrséget. Keresőkutyákkal, meg annyi önkéntesekkel, autóval is mindenhogy keresik Ruthot, ahogy csak lehet, ezen a dombos Box Hillnek nevezett területen, de semmit nem találnak, semmit. Amúgy kicsit kíváncsi vagyok, hogy miért hívták fel a rendőrséget, vagy hogy máskor is hívták-e, mert ahogy már tudjuk, volt, hogy nem ment hozzá akár egy hónapig is, és a barátjánál volt. Lehet, hogy máskor hagyott levelet, vagy üzent a lánytestvérével, és körülbelül a szülei tudták, hol lehetett, és csak most volt az, hogy senkinek nem szólt. De igen, ez így felmerült bennem, hogy most miért hívták fel a rendőrséget. Amúgy egyes források azt állítják, hogy a lány soha nem szökött meg otthonról, de a barátai miatt tudjuk, hogy ez már nem teljesen igaz. Mondom, lehet arról szó, hogy a szülei csak emi jelentették be, hogy valaha megszökött volna otthonról. November 29, szerda, vagyis 2 nappal eltűnése után megjönnek a virágok, amelyeket rendelt, de semmi üzenet nem volt hozzá csatolva. Barátai szerint ezt mindenképp egy gúnyos ajándék volt mostoha anyjának, szülei szerint ez nem így van, hanem szívből jövő ajándék volt. Amúgy a virág, amit rendelt, az vörös vagy piros lilium, szegfű és krizantém volt. Megpróbáltam utána nézni, ha jelentenek-e valamit ezek a virágok, vagy minek a szimbólumai. Én mindenhol csak azt találtam, hogy az igaz szeretetnek és szerelemnek a jelei. Nem tudom, ha a lány utána nézett ennek, mikor rendelte őket, vagy valami, de volt egy ilyen elméletem. Ha ti jobban tudjátok, mint én, hogy ezek mit jelenthetnek, a vörös vagy piros lilium, szegfű és krizantén, akkor mondjátok nyugodtan. Ugyanezen a szerdán egy fiatal diák látja az utcán, őt a rendőrség még évekkel később is megbízható szemtanúnak tartja, de nem tudom, hogy a faluban látták-e, vagy pedig Dorking városában. December 1-e péntek. Box Hillnél az egyik bokorban megtalálnak 3 levelet, több üres paracetemolos dobozt és egy félig üres vermutot. A 3 levél tartalmát a rendőrség soha nem publikálja, de van egy olyan pletyka, miszerint az egyik a szüleinek, másik a legjobb barátnőjének, harmadik pedig egy fiúnak lett címezve.
A kézírás szerintük a lányé, bár nem lehet 100%-osan bebizonyítani. Nyilván ezután egy még komolyabb keresés vette kezdetét, de a lánynak soha semmilyen nyomát nem találták. Ha a levelek igazak és öngyilkos lett, akkor felmerül a kérdés, hogy hogyan nem találták meg a testét. Nem egy olyan területen van ez, ahol a test csak eltűnhet. Nyilván van rá valamennyi esély, hogy miután elfogyasztotta a gyógyszert és az alkoholt, pont úgy esett egy résbe vagy egy hasadékba, hogy soha nem találták meg. December 8-án pénteken szülei megjelennek a Granada TV This Morning című műsorába. Elmondják, hogy szerintük lányuk életben van, és kérték, hogy jöjjön haza. Több ilyen műsorról fogok beszélni, ahol a szülők nyilatkoztak, de egyiket sem találtam meg online. Ha valaki megtalálja őket, jelezze nekem. A következőkben a nyomozásról fogok beszélni. Kiderül, hogy Ruth sokat járt a Box Hillhez suli után, és felmerül a kérdés, hogy egyedül ment-e ide, vagy pedig egy ismerősével találkozott mindig itt, egy ismerősével, aki esetleg segített neki aztán megszökni. A rendőrség szerint eltűnése utáni hetekben több szemtanú is látta a környéken. Ezek a szemtanúk szerintük megbízhatóak, de akkor felmerül bennem a kérdés, hogy miért nem nyomoznak komolyabban. Én azt mondtam volna először, hogy azért nem nyomoznak komolyabban, mert azt hiszik, hogy öngyilkos volt a lány, és tudjuk, hogy mennyire érdekli a rendőrséget az öngyilkossági esetek. De ha úgy gondolják, vagy biztosak benne, hogy látták még eltűnése után, akkor miért nem veszik komolyabban? A nyomozók megtudják, hogy nem szeretett otthon lenni, és hogy mit tudott meg anyja haláláról. Ezt évekig titkolták a nyilvánosság elől, és csak a dokumentumfilmből tudtunk meg róla. Amúgy azt mondták, hogy nem mondták el a médiának, mert túl személyes családi titok, és ha a lány visszajön, akkor nem akarja majd, hogy az emberek tudják ezt róla, meg stb. Eltelik egy év, 1996. Novemberben egy dorkingi újságból tulajdonosa felhívja a rendőrséget, és bejelent egy furcsán viselkedő tinédzsert. Pár nappal azelőtt egy fiatal lány ment hozzá, és a helyi újságokból szeretett volna venni egy-egy példányt. Mikor megtudta, hogy már kifogytak az egyik legnépszerűbb újságból, akkor láthatóan zaklatott lett, és pár perc alatt kiszaladt az üzletből. Ez Ruth eltűnésének évfordulóján volt. A rendőrség megnézi a CCTV, vagyis a biztonsági kamerák felvételeit, és szerintük, és a család szerint is a lány erősen hasonlít Ruthra, annyi különbséggel, hogy a felvételen látható személynek rövid haja volt. 97-ig kell várni, hogy a felvételt lejátsszák a tévében. 97. január 9-én a BBC2 Southern Eye Presumed Missing epizódjában megmutatják ezt a közösségnek. Sehol az égvilágon nem találtam ezt az epizódot, sem a felvételt, de gondoltam, ide teszem a címet, meg mindent, ha valaki esetleg megtalálja, akkor elmondja nekem. Csak egyetlen egy képkockánk van ebből a felvételből, állítólag ez Ruth lehet. Nyilván ezután a szülők elmennek különböző újságokhoz, meg a tévébe, és beszélnek lányuk eltűnéséről, kérik, hogy jöjjön haza, és hogy jelezze, ha ő van a felvételen. 1998-ban Ruth képe országszerte megjelenik teljes dobozokon. Ez az Iceland nevű szupermarket és a National Missing Persons Helpline kollaborációjának keretén belül történik. Szülei ismét megjelennek a tévében, és beszélnek lányuk eltűnéséről. 99-ben újabb interjúkat adnak. Amúgy azért jegyzem meg, hogy a szülők mikor beszélnek az esetről, mert több újabb forrásban azt olvastam, hogy az egyik oka annak, hogy ez az egész még nem oldódott meg, az, hogy a szülők nem hajlandóak beszélni a médiával. Azt mondanám, hogy véleményem szerint az igaz, hogy kevesebbet beszélnek, mint más eltűnt gyermekek szülei, de az semmiképp sem igaz, hogy egyáltalán nem beszélnek. Évente egyszer a lányuk eltűnésének évfordulóján mindig mennek a helyi újságokhoz, de az igaz, hogy voltak évek, mikor nem. Ami nem azt állítom, hogy furcsa, de véleményem szerint nem átlagos. Ebben a dokumentumfilmben a készítők kifejezetten szemrehányást tesznek, mivel a szülők nem voltak hajlandók velük együtt dolgozni. Alá szeretném húzni, hogy attól még nem bűnösek bármiben is a szülők, hogy nem akarnak nyilatkozni médiának, meg stb. De személy szerint nem tartom a legjobb ötletnek én se. Beszéljünk az elméletekről. Gyermekkori barátai szerint az biztos, hogy aznap el akar tűnni. De ha öngyilkos lett, akkor nem értik, hogy miért nem találták még meg a testét. Az, hogy ennyire sokáig nem adott jelet magáról, arra utal számukra, hogy valami történt vele, valami, amire nem számított. Nyilván soha nem zárhatjuk ki, hogy tényleg öngyilkos lett, és valamilyen véletlen folytán nem találták még meg a testét, de ismételném, és ezt még fogom is, nem azt jelenti, hogy nem kell keressük a lányt. Az is lehet, hogy eljátszotta öngyilkosságát, és új életet kezdett valahol. Ha ez igaz, akkor könnyen lehet, hogy bajba került.
Egy hasonlóan fiatal és sebezhető lány a legtöbb szexuális ragadozó vagy akár emberkereskedő tökéletes célpontja lehet. Alá szeretném húzni, ha Ruth valahol él a világban boldogan, miután saját akaratából szökött meg otthonról, akkor minden rendben van. Ideális lenne, ha jelezné a hatóságoknak, hogy jól van, hogy az emberek ne keressék tovább. Megértem, ha ez nem lehetséges számára, mivel valamiért veszélyben vagy úgy érzi, hogy az élete veszélyben van, hogyha megtalálják. Ismételjük, mint az oviban, ha valaki elszökik, nem azt jelenti, hogy nem kell megtalálni, csak azért, mert saját akaratából ment el, mert nem tudhatjuk soha, hogy mikor kerülnek ugye bajba. Azt is ismételjük, hogyha valaki öngyilkos lesz, attól még meg kell találni. Ez nem azt jelenti, hogy a rendőrség pénzét hiába valóan elvesztegetjük, hanem azt jelenti, hogy valakit, aki egy adott ponton olyan krízisben volt, hogy ezt tette, annak megadjuk a lehetőséget, hogy békében nyugodjuk, és megadjuk a családnak azt, hogy ők is tovább tudjanak lépni. Ruth egy fiatal lány volt, aki megtudta, hogy édesanyja öngyilkos lett, és hogy hazudtak neki róla egész életében. Véleményem szerint otthon is voltak olyan problémák, amiről nem beszélt, vagy nem beszélhetett másnak. Akármi is történt vele, hogyan hibáztathatnánk? Egy akkora traumán ment keresztül ezek miatt a dolgok miatt, amit remélem, hogy legtöbbünk fel se fog, és át sem fog élni az élete során. Mi az, amiről még nem is tudunk, ami történhetett az életében? Én tudom, hogy a tinédzserekről gyakran mondják, hogy hisztisek, és hogy túlgondolnak dolgokat, de annyi tiszteletet adjunk neki, hogy azokat a dolgokat, amelyeket csinált eltűnése előtt, komolyan vesszük. Gyakran sírt, mivel nem akart hazamenni. Mit tudott meg az édesanyjáról? Saját maga elszökött Londonig, hogy megtudja az édesanyjáról az igazságot. Tartsuk tiszteletbe azt, hogy ez nem csak egy hisztis időszak volt, hanem valami nagyon komoly változás történt az életében, valami nagyon komoly traumán esett át. Teljes szívből remélem, hogy egy nap megtudjuk, hogy valójában életben volt, új életet kezdett, és csak el akart mindentől menekülni. De addig bármi is történt vele, tartsuk a nevét a médiában, emlékezzetek a képére, és megkérek minden olyan true crime youtubert, aki esetleg nézi ezt a videót, hogy ti is csináltok róla a videót, csak azért, hogy minél több emberhez eljusson a lány történet, hogy minél többen tudjanak róla. Mint mindig, ha bármilyen információtok van, vegyétek fel a kapcsolatot a helyi hatóságokkal, és ha vannak ismerőseitek Angliában, mindenképp küldjétek el neki ezt a videót. Sokan kérdezik, hogy lehet, hogy ezek az esetek nem viselnek meg, hát láthatóan megviselnek. Legfőképp az olyan esetek, mint Ruth Wilsoné, mikor úgy érzem, hogy az emberek kezdenek, vagy kicsit megfeledkeznek róla, és ezt tartom a legtragikusabbnak, hogy valami történt valakivel, valami igazságtalanság, és hogy az embereket nem érdekli, igen. Nem is tudom, hogy fejezem ki magam ezzel kapcsolatban, de igen, szerintem mára ennyi. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok, gyertek vissza a következőre, és mint mindig legyetek jók, és vigyázzatok magatokra. Sziasztok!